az LMBTQP lobbinak hadat üzenve a pedofil bűncselekmények elkövetőinek kémiai kasztrálását kezdeményeztem ma az országgyűléshez benyújtott törvényjavaslatomban. Számos működő külföldi példa közül a hatályos lengyel szabályozást javasolja a Mi Hazánk mozgalom a magyar jogrendszerbe ültetni. A kémiai kasztráció egy nemi vágyat csökkentő hormonális gyógyszeres kezelés, amelyet Dúró Dóra már 2016-ban és 2019-ben is indítványozott az országgyűlésben, azonban a fideszes többség többször is leszavazta azt. Korábban az Orbán kormány úgy foglalt állást, hogy a kémiai kasztráció az alaptörvény számos pontjával nem összeegyeztethető, így a kormány nem tervezi a bevezetését. Pedig az előterjesztésünk elfogadásával az országgyűlés épp az alaptörvényen alapuló gyermekvédelmi kötelezettségének tehetne eleget, ha pedig egy eltérő kormányzati jogértelmezés szerint az alaptörvény módosítására van szükség, hát az sem lehet akadály a Mi Hazánk mozgalom szerint. Az elmúlt időszakban ugyanis ismét elszaporodtak a pedofil jellegű bűncselekmények, a hatályos liberális szellemű törvények pedig nem biztosítanak hatékony védelmet ezen bűncselekmények elkövetőivel szemben. A Mi Hazánk mozgalom e törvényjavaslatával ezt a hiányt pótolná tehát. A tervezett módosításunk jogpolitikai indoka az, hogy a jelenlegi szabályozás hatékony módon nem zárja ki a bűnismétlés lehetőségét az érintett szexuális elkövetők esetében, annak ellenére, hogy a cselekmények ösztönjellegénél fogva épp ez az elkövetői kör hajlamos fokozottan hasonló bűncselekmények elkövetésére, melyek ráadásul különösen veszélyesek a társadalomra, mivel helyrehozhatatlanul aláássák áldozataik jövőbeni érzelmi, szellemi és erkölcsi fejlődését. A tervezet a hatályos lengyel szabályozást alapul véve, azt a magyar büntetőjogi környezetre adaptálva teremti meg annak a lehetőségét, hogy a jövő azon felnőtt bűnelkövetői, akik esetében a gyermekkorúak iránt alakul ki elfojthatatlan, pervers, szexuális vágy, már ne jelenthessenek visszatérő kockázatot környezetük irányában. A javaslat a gyógyszeres kezelés elsődlegességét fogalmazza meg a zárt intézetben történő pszichiátriai kezeléssel szemben, ugyanis a gyógyszeres kezelés megkezdése nem jelent véglegességet, annak célja nem lehet a teljes és visszafordíthatatlan képtelenség elérése, vagy maradandó károkozás okozása, hanem az elkövető szexuális vágyának csökkentésén keresztül annak megelőzése, hogy újabb hasonló bűncselekményeket követhessen el. A kezelés időtartama, bár javaslatunk szerint határozatlan, az csak orvosilag indokolható időtartamban lehet fenntartani, melyre visszatérő időközönkénti bírósági felülvizsgálati előírása jelent garanciát. A gyógykezelés előírása tehát nem büntetési céllal történik. Büntetőjogi célja valójában a megelőzésen keresztül a társadalom védelme, ezért kezdeményezte ezt a törvényjavaslatot a Mi Hazánk mozgalom. Elvárjuk továbbá a kormánytól, hogy idén az LMBTQP propaganda felvonulást tiltsák be, és nem mindig az ellentüntetésünket. Felszólítjuk továbbá a Fideszt, hogy fogadják el végre az egyszer már leszavazott törvényjavaslatunkat a szivárványos zászló középületekre helyezésének tilalmáról, hiszen ami eddig már-már gyakorlattá vált önkormányzatok esetében, az ilyen tilalom és az LMBTQP lobby gátlástalansága nyomán oda vezethet, hogy már iskolákra, óvodákra is kitűzhetik a szivárványos zászlót. A homoszexualitás és a pedofília között empirikus kapcsolatot mutattak ki a kutatások, a gyakorisági, valószínűségi számok pedig egészen egyértelműen és magukért beszélnek. Pedofil ügyekben pedig eleve hiteltelen az a baloldal, amely az LMBTQP mozgalommal kieresztette a szellemet a palackból. Jellemző, hogy a Momentum parlamenti frakcióvezetője, a svéd állampolgárságát lebukásáig titkoló Bedő Dávid az országgyűlés LMBTQ
tagozatának vezetője lett, Kövér László jóvoltából pedig a sokszínű kukacparlament.hu címről küldözgetheti a deviáns propagandát, miközben a házelnök letiltotta a Normalitás párti kuruc.info hírportált a parlamentben.